Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Ma egy nagyon klassz kis utazásra hívlak titeket, méghozzá vonattal. Egy egyszerű történeten keresztül fogunk megtanulni pár szuper hasznos magyar kifejezést. Na, tartsatok velem! Először is a legfontosabb kérdés. Készen állsz egy magyarországi utazásra? Remélem, a válasz egy hatalmas igen, mert ma együtt fedezzük fel, hogyan is kell ezt magyarul mondani. Indulhatunk? Oké, kezdjük egy rövid kis történettel. Mindig sokkal könnyebb úgy nyelvet tanulni, ha látjuk, hogy a szavak hogyan kelnek életre egy valódi szituációban, nem igaz? Figyeljetek jól, mert a végén mindent kivésézünk. Az első mondatunk így hangzik. Reggel a vasútállomásra sietek. Ez ugye angolul azt jelenti, hogy in the morning I hurry to the train station. Itt a reggel szó jelzi, hogy mikor történik mindez. De mit csinálok az állomáson? Na lássuk. A következő lépés persze a jegyvásárlás. A pénztárnál vonatjegyet vásárolok. Angolul, at the ticket office, I buy a train ticket. A pénztár az a hely, a vonatjegy pedig az, amire szükségünk van az utazáshoz. Eddig világos, ugye? Na, és most jön egy igazán izgalmas mondat. Gyors vonattal utazom a városba. Vagyis, I travel to the city by a fast train. Itt van egy kulcsszó, vonattal. Érzitek, hogy a vonat szó végén van valami plusz? Hogy ez pontosan mi, arra hamarosan visszatérünk, jegyezzétek meg. Az utazás közben pedig az ablak mellett ülök és nézelődöm. I sit by the window and look around. Képzeljük csak el, ahogy suhan mellettünk a táj. Igazán hangulatos. Aztán persze jön a kalauz. A kalauz ellenőrzi a jegyemet. Ez egy nagyon fontos és gyakori mondat. Angolul the conductor checks my ticket. A kalauz tehát a conductor. És a történetünk végére is értünk. Pontosan 10 órakor érkezem meg, azaz I arrive at exactly 10 o'clock. Itt a 10 órakor mutatja a pontos érkezést. Erre a kor végződésre is ki fogunk térni mindjárt. Rendben, szuper. Most, hogy láttuk a mondatokat, nézzük meg őket akcióban, egy igazi párbeszédben. Képzeljük el, hogy ott állunk a pénztárnál, mit is mondanánk? Figyeljetek! Az utas kezdi, egy jegyet a városba a gyors vonattal. Mikor érkezik meg? A pénztáros pedig válaszol. Pontosan 10 órakor, tessék a jegy. Látjátok, itt is van a vonattal és a 10 órakor. Így áll össze egy igazi beszélgetéssé. És akkor most jöjjön egy kis nyelvtan. De semmi pánik. Tényleg csak a legfontosabb dolgokat nézzük meg, nagyon egyszerűen, hogy érthető legyen minden. Ezek azok az apró elemek, amik a magyar nyelvet igazán érdekessé tesszük. Szóval, emlékeztek a vonattal szóra? Na, itt van a titok nyitja. A val-vel rag. Ez azt fejezi ki, hogy valamivel, valami által. Angolul a with vagy a by felel meg neki. Tehát a vonattal az by train. Ezt használjuk minden közlekedési eszköznél. Autóval, busszal, repülővel, és így tovább. És most jön egy kis magyar varázslat, a magánhangzó harmónia. Figyeljetek! Ha a szóban mély magánhangzók vannak, mint a vonat szóban az ó és a, akkor a val végződést tesszük hozzá. Vonattal. Ha viszont magas hangok vannak a szóban, mint például a bicikliben, akkor a vel jön. Biciklivel. Ugye milyen logikus? A szó hangzása segít nekünk. Oké, térjünk át az időre. A reggel szó az egyszerűen morning. De mi van, ha pontos időpontot akarunk mondani? Akkor jön a képbe a korrag. A 10 óra az 10 o'clock. De ha azt mondom 10 órakor, az már azt jelenti, hogy at 10 o'clock. Ez a pici korrag teszi pontossá az időpontot. Fussuk át még egyszer. Mit is tanultunk az időről? A reggel egy tágabb időszak, a nap egy része. A 10 órakor pedig egy tűpontos, konkrét időpont. Ez a kettő a legfontosabb, amit ma megjegyeztünk. Nagyszerű munka. Most, hogy ezt mind átvettük, rajtad a sor. Igen, te jössz. Nézzük, hogyan tudod használni mindazt, amiről ma beszéltünk. Nézzük, mit viszel magaddal mára. Most már el tudod mondani, mivel utazol, például vonattal, azt is el tudod mondani, mikor csinálsz valamit, például reggel vagy 10 órakor, és a legfontosabb, megértesz egy egyszerű kis történetet egy utazásról. Hát ez fantasztikus. Zárásként pedig egy kérdés hozzád. És te, mivel utazol és mikor? Próbálj meg válaszolni a ma tanultakkal. Például autóval utazom reggel, vagy busszal utazom 7 órakor.
Próbáljátok ki, gyakoroljatok bátran. Nagyon köszi, hogy ma is velem tartottatok, a következő alkalommal találkozunk. Sziasztok!